40. Mennyi? 40. Mi? A Széchenyi-hegyi úttörővasút. Most ünnepelte megalakulásának 40. évfordulóját. A Kamasz csatorna harmadik adását láthatjátok. Az első bejátszása a Mitő Klub megalakulásáról szól. Ezt a klubot azért alakítottuk, hogy olyan középiskolai közösséget szervezzünk, amelyik érdeklődik saját problémái iránt. Ezért vendégeket hívunk havonként, akik válaszolnak a fiatalság kérdéseire. Első vendégünk Hermányi Zsolt volt, a József Attila Gimnázium tanulója. Vele a drogokról készült tanulmányáról beszélgettünk. Őt később követte Géci István, a volt futballista kapus, aki most az Országgyűlés ifjúsági és sportbizottságának vezetője. Ő főleg az ifjúság sporthelyzetéről és ennek nehézségeiről szól. Valaki tartósan, magas szintű szellemi tevékenységet tudjon folytatni, ahhoz kellő fizikai adottságokkal kell rendelkezni. Ami ebben a kis hazában van, létesítménytől kezdve minden, és szellemi, tehát humán potenciál nem használjuk ki. Nagyon nehezen és mereven alkalmazkodunk ahhoz, hogy az is érték, hogyha a gyerek kijön, és nem lesz belőle klassz első osztályú futballista vagy NB1-es játékos, de egy nagyon jót mozog, és délután hazamegy és megtanulja a leckéjét. Vendégünk volt még Berec János, aki az MSZNP titkára. Ővele is a fiatalság beszélgetett, utána egy riportot is készítettünk vele. Az MTV-ben múlt hét szombaton láthattátok a vele készült beszélgetést, ezt sajnos csak fekete-fehérben tudjuk leadni. És most majd ezek után következik, amit csak nekünk adott riportot, a fiatalságról beszélszünk. Rendben vagy. Tökéletes. Azt látom, hogy itt jól érezte magát. Szereti az én összejöveteleket? Én ezeket nagyon szeretem azért, mert gondolkodásra késztet. Néha az ember olyan dolgokra jön rá, összefüggésekre, ami úgy különben olyan, hogy mondjuk, hogy egyedül ül és gondolkodik, nem jutna eszébe. Önt készteti gondolkodásra? Késztetnek, állandóan késztetnek. Én megpróbálok magam is, mondjuk egy témánál leül az ember, vagy fölkészül, vagy irodalmat dolgoz föl, de soha nem lehet olyan mély és olyan sokoldalú, mint hogyha mondjuk vitában edződik tovább, vagy hogyha kérdésekre kell válaszolni. A kérdések mindig arra késztetik az embert, hogy logikusan és érthetően válaszoljon. Ezeken a kérdéseken érződik, hogy ezeket fiatalok teszik föl? Most zömmel csak akkor érződik, hogyha közvetlenül az ifjúságról szól
társadalmi, gazdasági, kormányzati vagy parlamenti összefüggésűek a kérdések, akkor nem érződik, hogy ifjúság teszi föl, vagy idősebbek. Arra gondoltam itt most, hogy mennyire politikus az ifjúság. Általában az önkorosztálynak van valami sommás véleménye az ifjúságról. Önnek van? Nekem van. Ezek a kérdések azt mutatják, hogy ugyanúgy tudnak országos kérdésekkel foglalkozni, mint a felnőttek, csak esetleg kevesebb ismerettel, kisebb tudással, de legalább olyan politikusan, és az érdekeltséget is tükrözve tudnak kérdezni, mint a felnőttek. Én az ifjúságot soha nem becsültem le, mert még mindig fiatalnak is tartom magam egyrészt, másrészt pedig hosszú időn keresztül az ifjúsági mozgalomban nőttem. Én ott kezdtem lélegzeni tulajdonképpen. Ön most olyan dolgokat mond az ifjúságról, amit egyébként nem szoktam meg, hogy érdeklődik, hogy politizál, ezt nekem nem mondják sokszor, mint ifjúságnak. Én sajnálom, hogy nem mondják. Voltam a Központi Bizottság ülésén kétszer is, és egyszer pedig egy országos aktíváján, amikor kialakították azt a témát, hogy milyen szocializmust építsünk, és én akkor ilyeneket mondtam. Akkor is, nem csak azért, mert ott vettem részt, hanem azért, mert ez a véleményem róluk. Köszönöm. Most pedig Doboknál ott mi van? oldódásul egy kis humort nézzünk.
Na gyere, gyere, gyorsan! Gyere már, Szilu! Te zárd el valamikor, zárd el, hallod? Jöjjön! Ennyi is rögtön. Zárd el! Jöhetsz be. Kergesd őket! Most pedig nézzünk egy kis ballagási képsorokat. Ezzel búcsúzunk, ennyi volt mára, legközelebb 2 hét múlva találkozunk. Sziasztok!